De ő csatlakozott? Igen. De Ő ketten volt. Mit? Ketten szálltak ki a kocsiból. Hát ketten vannak, most is vannak. Nem, csak egyedül volt, nem? Nem, ketten vannak. Igen. Jaj. És ő átmegy, csalódtam volna, nem? Mindjárt kanyarodok már. Mi lesz a felvételen, de valami lesz. És átment. Persze, hogy átment. Mi is át tudtunk volna menni, csak a szántás nagyon rossz. Aha. Ablakkelet sem annyira jó. Ez mozgóképes? Igen. Nagyon lassan megy egyébként ő is. Ki akar szállni? Tetszik neki. Kiugrom inkább. Lejön? Nem biztos. Ott el lesz most egy darabig. Már itt vagyunk gondba. Ha itt nem akad a trabi? Most nem kéne megállni. Igen. De fönt jön a púpom. Igen. Tapossa neki, tapossa. Attilának föl kellett volna előre rakni egy nagy gumit, azt tolná. Jön a kis beregőj. Most jön le. Vagy nem? Még nem. Meggondolta magát, még se jön le. Nekünk nem kéne megállnunk valahogy. Nem fogunk tudni. Toljad, azaz. Ott azt lehet, hogy tolja. Nem jött le. Nem. Nézd, feljutottak hát, akkor mi van? Ezt nem fogjuk kivágni. Ott vannak a többiek. Úristen, már hol járnak? Már gyerünk, told meg őket, gyerünk. Fú, már hol van Jani? De most már mennek ők is, meg beült, azt hiszem. Maga a szivár meg a Sanyi. Ja, megint. Ha vannak itt dombok, én nem gondoltam volna. Végülis az a jó, ha ilyen messze van, akkor lendületből neki tud menni a dombnak, akkor talán fölmegy. Hú, járnak. Nem rátna ennyire, akkor rá tudnék zoomolni. Hát szívem, ne zoomolja, az nem jó. Griszályba. Jaj! Hát ez jó! Jaj, ez nagyon magas. Nem. Au. Az megy? Ki megy? A kamera. Persze. Ja, jó. Egyfolytában az áll magában. Muszáj valamibe kapaszkodni. A másik kezem? Az nem tudod a levegőbe kapaszkodni.
De ez a kis kütyű, hogy jön? Ez hogy milyen? Toyota Land Cruiser, azt hiszem. Ilyeneket ne. Ez nem direkt volt. Aha. Mondom, hogy nem. Jó, remek. 4-be van és csinál. Hát a nyomok, Nyomok, ja, ezek nyomok. a... Mi a szánszar ez? Azt hittem fényképező, nem ajokápoló. Ezzel hogy örökítsem meg? Vakusztam is vele. Ezt hiszem, ne inkább fogjanak, hogy meg az idején fényképező. Ne állj már meg előtte. Szegény. Miért meg tud állni ő is? Inkább odafigyelni. Ki vagyok? Nem lehet, hogy csak nagy fejérséget mindenhol. Fogalmam, hogy már biztos meg lesz a képen. Már nem érdekes már. Hát, ezt megint nem lőttük. Milyen szép idő lett. Nem. Nem? Nem tudunk utána másik? Nem lehetett. Semmi gond nem volt. Nem minden jó gyorsan. Hát jó, csak utol akartam érni őket. Most megelőz minket, úgy látom. Menj arra, ja, nem tudsz. Nem tudom. Az elejét kéne tolni annak a szerencsétlen jószágnak. Nem tudom, most fát vágnak a szám közben. Gajaznak éppen? Istenem, ki vagyok már. Hogy igaz? Nem tudom, mit akarsz ezzel, csak itt tartson? Hát van a megykönyvemben, csak szólok. Nyom 8. Nem mondták, hogy ne vágj ki minden fát? Most mi van? Nincs benne súly, arrébb rakják bármikor. Jó, nem? Egyé. Egyé. Mi van? Mi van? Hát itt nincs semmi. Mit veszel? Ó, szívesen mit mondja? Ó. Mi van? Előző? Nem, csak
Nem ennyi. Jó, megyek. Váltsa? Még nem kell. Előbb bejövünk ide. Most váltsa. És mi van? És mit teszek? Tényleg autósok, nézd! Hogy kerülnek ide? Mondod, az Iván csak hátsó kerékkel küldi. És nem is megy. Ja. Most nem látom, mert Zsolt előttem van. Igen, az ő. Na hát az nem hiszem el. Na most itt ne álljunk meg. Vagy mész, vagy menjél. Mit csinálsz? Hát kikerülöm őket. Jaj! Ott vagy ott? Hát én úgysem fogom tudni húzni. Nekem nincs vonóhorgom. Ja, igen. Hopp. Hopp, hopp. Most oda nézz. Tényleg! Mi kivel versenyzünk? Mi senkivel. De jól néz ki! Hát nézd! Meg az volt. De jó! Mi nem mentünk senkivel? Mi nem, mi magunkba megyünk. Na, gyerünk már!